Adj Isten! Önök a 12. díszszolgavató műsora mellett öltöttek. Mielőtt elkezdenénk az előadást, szeretném ismertetni önökkel a házirendünket. Ennek a műsornak nincsen vége, de vészkijárat van, amit természetesen nem árulok el, hogy hol, és semmiféle csövegés nem engedélyezett. Most pedig elkezdjük az előadást, amihez jó szórakozást kívánunk. Készüljenek fel, mert most valami nagyon ütős következik. De ez messze nem volt elég, hogy a szarízi birodalmat kiüsse. Jan G. Vader hajtóvadászatot indított ellenük, és a ságvári birodalom sorra nyerte a csatákat. Jelenleg a lázadók főerői a ki- és beléptető rendszerben vannak, így sem sejtve a közelgő veszélyről. A ságvár és a szarízi követei összeültek egy békekonferenciára, hogy a Kannásbor Kft. Kezdeményezésével létrejöjjön a ságvári szarízi paktum. Várjuk tehát a ságvári képviseletében Babot, a Vajdánkat, barátnőjével, Vikikével, illetve a szarízi képviseletében Jan G. Vadert és Műszli atyát. Néztem ide! Azért mondom. Csönd! Mondom csönd! Amúgy begül tiszta szégyen. Láttatok milyen bőre van? Olyan, mint egy 62 éves antikolt bőrcsöki. Ha kiúznánk belőle ráncokat, kijönne belőle még egy ember. De még a padödő is. Szégyen, hogy mindig a micsodáját mutogatta, és még azzal a bábot. Álmom, hogy így lógott a lombot. Hello, te hogy kerülsz ide? Itt voltál a kertezet? Hát, ezt igen sokan mondták már, Isten nyugasztalja őket. Micsopára, minek jöttünk ide? Nyugi, kiérjünk is a lényeg. Szalézi ságvári paktum. Kikére gyűjtsz? Te is kell hozzá? Hát, nem már szépen a veréparcnak, én csak én adatok tejet. Na, fogadjuk már. Szóval szeretnétek belépni a szalézba. Így van, de a ságvár elég jó volt. Ti mit csináltok? Minden napi visebből kóstolót, biológia, kémia, fizika összevonását, új reformokat és csocsovasztal. Jó. Legalább csak egyből fogok megbukni. Na és a matematika oktatás, mert nekem a reáliától a matek tanár vette a ketemet, feleltetett matekból, ahol a napló kinyílik, illetve gyere ki felelni. Csak fogtam a fejem, mert ugyebár matekból nagyon gyenge vagyok, ezután a felelet után a Killing Me Softly című számot kértük neki a rádióba, de már azt is megbeszéltük, hogy mit fogunk énekelni majd szerenátkor. Megtalállak még! Matek helyett Ika! Na és a tesi tanár emlékeztek? Az idegen légióba kapott kiképzést, és komolyan azt hitt, hogy még mindig ott van. Mindig csak a bordás van. Azt se tudtuk, hogy van labda, mert labdajáték az sose volt. És akkor egyszer csak mondjuk, hogy hát a tűzvíz repülő, de nem, légy szíves, csináljad, dolgozzál! Úristen, mondom, és a pihenés, nem, csináljad, dolgozzál, rálépek a nyakatot, kitépem a szívedet, dolgozzál! Na igen, de ott van az a 4 ütemi fekvőtámasz. Na én azt azóta sem tudtam befejezni, mert légy szíves, nem érdekel, hogy felmentek, vagy csinálja, dolgozzál, gyerünk. És mit szólnak, hogy Relax CD-hez? Egy ilyen idegbetegnek? Hát gondold már el, szépen relaxás, csókoljuk a szemeteket. Nyújts ki a lábad! Hát ez nem lenne jó. Igen, gyerekek, mászás 45 percen keresztül, 2 töltő egységű alatt. Szársól energiával gondolkodik Kanada hegy és vízrajzáról. Ezt ábrázoljuk Mengelejev táblázatában, és közben énekeljük Kúlom törvényét! Mikor megyünk már? Meg kéne bújderezni az orromat! Na, ajánlom nektek, hogy váljunk is vele? Ahol csinálni még ki kell állnod 2 próbák, amivel bizonyíthatjátok, hogy miért vagytok a szalézis címben. Jó van. Vezess. Én a paktum mi? Igen. Akkor kapjátok meg, ha bet nem vélek, meg sokszorozzátok. Mire lesz szükségünk főleg?
szükségük lesz egy oltárra és egy szakértőre. Üdvözöllek, te bűnben született és bűn által elkároztatott, egyszerű korhüvejű csúszómászó földi halandó. Hol vezett a köcsi? Köcsi? Jó oka volt. Damaszkuszi Kasmír, felsősejem a 14. század. Ez is turkálós. Öcsi. Hallottál már a vámpírokról? Nem. Nyakból szívják a vért, minél nagyobb egy nyak, annál jobban szeretik. Zsirábuzik. Ezek emberi nyakból szívják. Én vámpír vagyok, de nekem nem a véred kell. Ó, te kis hamis. Azt akarom, hogy építs nekem egy oltárt, ahol fiatal ártatlan lányok vérét áldozhatjuk fel. Van valami hozzáfűzni való? Számlát nem tudok adni. Akkor lesz egy oltár, amely ajtót nyit a más világra. Big Bug berakok egy kádat. Kádat? Vérfürdő. Nem kell kádat. Akkor Big Bug hűtő. Hűtő? A vérfogyasztó. Akkor építs egy oltárt, ami ajtót nyit a más világra. Én csak olyan ajtót tudok, ami egyik helységből a másikba nyit. Pénz nem számít. Mikorra legyen kész? Hát én halhatatlan vagyok, rendelkezésünkre áll az egész örökké valóság. Addigra nem lesz kész. Természetfeletti képességemmel befolyásolni tudom az emberi elmét. Addigra kész. Addigra nem lesz kész. Addigra kész. Addigra kész lesz. Tényleg? Nem, csak viccelek. Segítségül kapnánk a sötét erőket is. Vendégmunkásokat? Nem, ezek démonok. Azok isznak? Nem. Mert én igen. Nos, a otthonom fog helyet adni az oltárnak. És hol laksz? A családi kriptában. Szóval anyádékkal. Építs nekem egy oltárt, hogy átküldtek veled a más világra. Azt mondta, költözzél otthonról. Öcsi, megépíted nekem? Hát nem tudom, szegény lányokat itt elviszitek, itt kiszíjátok a nyakukból a víz. Hát nem tudom. De ezek lávacicák. Hónapra kész lesz. Hölgyeim és uraim, a színpadon sztár vendégünk Snoop Dogg, de előtte Tonight, give me everything tonight, I love you tonight. Just wanna make you scream. Mutassátok meg, kicsik, mit tudtak! Gyertek a próbák! Így, de ott, mondj nekem egy évetűvel kezdődő állatot. Majom. Nem majom. Te vagy a majom. Évetűvel kezdődő. Te nagy majom vagy. Segítek, egy már kihalt állat. Döglött majom. Régebben kihalt. Büdös döglött. Hát te nagyon hülye vagy. Mondj bármit, ami évetűvel kezdődik. Banán. Banán nem évetűvel. Hát nem is. Akkor miért mondtad? Mert megijedted. Srácok, adjátok! És most következzen az első próba, ami nem más, mint ének és tánc. Hölgyeim és uraim, ez egy komoly versenyszám, ahol a Szalai Szentház csapata leénekli a Ságvári Endre Vigyázó csapatát. Kérem a telefonjaikat halkítsák le.
És most szólítom a színpadra a szakértőt, aki pontoz, aki dönt az első csillag sorsáról. János atya alias Young G! Hát, ez egy nagyon komoly produkció volt a Zsákvári Endre Gimnázium részéről. Bent az Olyan Gimnázium megmutatta komoly múlttal rendelkező kórusának ragyogását a színpadon. Ezen dolgok miatt az én csillagomat a Zsákvári Gimnázium. Edu, mit szólsz az álláshoz? Ez kemény volt, el sem hiszem. Hú, hallod, ez tényleg nagyon izgalmas. Kíváncsi vagyok, ki fog nyerni, de az utolsó próba mindent el fog dönteni. De előtte tekintsünk bele egy falusi hírre. Kellene egy kis anyag. Ne építkezze? Nem, úgy értem, mit nyomnak nálatok az emberek? Hát, taliska. Milyen lesz? Attól függ, van a taliskában. Úgy értem, hiányzik a fűszak. Ennyi a mezőre. Kitől tudnánk füvet vásárolni? Az, akinek kaszálója van. Nálatok kaszálják a füvet. Még alatt fűrésed? Annyi fű van nálad, hogy kaszálni kell? Hát egyesével elég nehéz lenne szedni. Mennyit vegyünk? Attól függ, majd lehenet van. Nekünk kell a fű. Hűha, két éve fogyasztom. És mennyi feltagsz? Akkor kérdezem úgy, hogy nálatok itt a faluban mitől lassulnak le az emberek? Mitől érzik a lábban a súlyban? Hát a savtól. Te nem érezted még, hogy kívülnek föl magad? Nem, amikor felvettél a visszómagas videót, akkor. De olyan érzésed volt, hogy folyamatosan eletlettel? Hát, viszont súlytuk le. Kitáblik pupilla esetleg? Viszont nagyon pénzett. Értem, van olyan a faluban, aki olyat szív, amitől olyat lát, ami nincs? A polgármester. Miért? Ő miket lát? Most pénzeket. Hagyjuk a füvet. Van valami keményebb? Ha? Úgy értem, ami felpörget. A kolopas. Hát csak nem az erdész, akkor olyan speed van. És mikor van ecstasy? Ha nem jön az erdész. Mitől tudnék mindesen elkábolni? Hát ha elkap az erdész. Miért? Mi van az erdésznél? Hol? Na jó, van sokkal frisabb dolog is a kalapásnál. LSD. Nem tudom, minek a rövidítése? Lopjunk simán Nespa. Próba, ami egy fergeteges tánc lesz, ami eldönti a diákok sorsát. Először a Szarizi mutatja meg a tánc tudását.
Where's all my soul sisters? Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. Hú, fiúk, lányok, hát ez nagyon kemény volt, de most az utolsó csillag sorsáról Südi, Ringo és Csonka Pici fog dönteni. És akkor az utolsó csillagot a Sárvári kapja. Megtörtént az összeolvadás. A táncolt a kedvenc számunkra. És mi az? Partra! Every day I'm shuffling. Elment a idén, a mászárnak suhajja.